Szeretettel köszöntöm kedves vendégeinket itt a Szent István Emlékparkban. 1920. június 4-én olyan tragédia érte országunkat, népünket, amely alapjaiban rázta meg a magyarságot. Sokáig beszélni sem lehetett a franciaországi trianoni kastélyban történtekről, ma pedig itt állunk a széttépett Magyarországot jelképező és lélekben újraegyesítő emlékparkban. A mai napon emlékezzünk, gyászoljunk és reménykedjünk. Emlékparkunkban szeretettel köszöntjük az erdélyi küldöttséget, Jeneiné Rózsa Janka asszonyt, aki az 1000 éves határon az Ojtozi szorosban dolgozik, a magyar történelmi értékek védője, és Johann Tejerling urat, a Kézdivásárhelyi Erdélyi Magyar Nemzeti Tanács kézdiszéki elnökét. Köszöntjük dr. Lengyelné Imre Erika asszonyt, a Bátonyterenyei járási hivatal vezetőjét, a kapitányság vezető urakat, a média képviselőit, és minden kedves vendégünket, aki fontosnak tartotta, hogy erre a borzalmas eseményre itt együtt emlékezzünk. Babics Mihály, Csonka Magyarország. Bár lenne a hangom tiszta és éles, mint intőcsengőé. A tiétek zavaros, mint mocsarak habja. Ti leborultatok az ércbálvány előtt. Döntsön az erőszak. És döntött az erőszak. Mi jogotok beszélni többé? Nekem van rá jogom. Ti elhánytátok a kiáltást, mint bolond a fegyverét. Nem kiálthattok már. Én elkiálthatom, ó, igazság, te egyetlen kiáltás, egyetlen fegyver Jerikó trombitája, szólj, falak, omoljatok hangjaitól, gerincek, borzadjatok Európában és Amerikában, mert borzasztó az igazság a gerinceken. Mit érnek a ma épített falak körülöttem? Ott borzad az igazság a köveken, ott ég a hegyekben, árad a vizekben. Ó, tiszta, éles trombita zeng, ne hallgass el soha se. Egy napig se, egy óráig se, egy pillanatig se, mint ahogy nem hallgat a fájás az idegekben, míg megvan a betegség. Nem hallgat a vonzás a kőben, hogy természetes irányában essék. Nem hallgat a madár, míg fészkében nem tér. Nem hallgat a folyó, míg tengerben nem ér. Nem hallgat a szél, amíg ér. Nekem van rá jogom. Én elkiálthatom. Igazság. Ti eldobtátok ezt a szót, mint bolond a fegyverét, szegény testvéreim, s csak gyenge izmotok maradt, puha kezetek meztelen, mely bilincsekbe verve, ha üt, önmagát ütheti eszetlen. Sem lázadni nem tud, sem meghajolni az ércbálvány előtt igazán. De hát ércbálvány hazája lettél, hazám! Van-e reményed abban, a sötét utakban? Nem, csak a napban, mely éget a kövön és ragyog a patakban. Ti azt mondjátok, döntsön az erőszak, s hangotok zavart volt, mint a mocsarak habja.
Én azt mondom, dönt majd az erős nap. Kitárom tiszta szavamat a napra, ti eldobtátok a trombitát, de ez a trombita zeng tovább. Zeng nem a ti kezetekben, hanem a vízben, a hegyekben, Erdélyben s a felvidéken, az égben és bennem. Én sosem mondtam, dönt majd az erőszak. Most mondhatom, nem. Nem. Csonka Magyarország című versét Somogyi Gyula mondta el, és most megkérem Barják Gyulát, az Országos Trianon Társaság Átmentelenjei csoportjának elnökét, hogy mondja el ünnepi gondolatait. Honfitársaim, emlékező magyarok! Valljuk meg őszintén magunknak, minden rosszért, ami 1920 óta ért bennünket, mindig másokat vádoltunk. Igazunk is volt, meg nem is. De mindig féltük, és bizony resteltük is kimondani azt a szót, hogy miért. Miért történhetett meg velünk az a gyalázat Trianonban, aminek átkos utóhatásait ma is szenvedjük? Mert akkor be kell lenni vallanunk magunknak, hogy mi is okai voltunk annak a szörnyűséges tettnek, hogy országunkat darabokra szaggattak ellenségeink, és hogy elrabolt ősi földjeinken rekedt véreink idegen uralom alá kerültek. És arról sem akarunk tudni, hogy nemzethalálunk a múltban gyökerezik túl 1920-on, és évszázadokon át sokat, nagyon sokat vétkeztünk hazánk és nemzetünk árára. Igaz, hogy egy senkivel össze nem férő titokzatos hatalom mindig ott állt mögöttünk, ahogyan sajnos ma is, és akaratát ránk kényszerítve bírt rá minket, hogy szolgáljuk őt. Ez a titokzatos, gonosz erő kövezte ki pokoljárásunk útját Trianon felé. Hogyan is kezdődött? Krisztus után 973-ban nyugat előtt világossá vált, számukra örökös veszélyt jelentő magyar nemzetet a judeó-kereszténység elfogadtatásával ártalmatlanná lehet tenni, és felettük hatalmat nyerni. Ezért a magyarok nagyuralnak, Gézának a német császár a húgát adta asszonyául. Cserébe Géza megnyitotta a nyugati határgyepüket az új vallás papjai és fegyveres szolgálatai előtt. Csak az új fejedelemasszony 10 000 fős testőr hadat hozott magával. Géza a Lajtán túli nyugati területeket is feladta, és ezzel az ottani szállások szabad népeit áldozatul vetette oda a bajorok magyar gyűlöletének. A titokzatos erők diadalt ülhettek felettünk, mert az árulást, hazugságot, hatalom mélységet nem ismerő magyar jellem gyengének bizonyult vele szemben. Magyarország katonai megszállása előtt, a szabad magyar szolgaságra vetése előtt, ősi tiszta hitének elorzása előtt ekkor szabad út nyílott. Géza arra kérte a környező országok uralkodóit, szükség esetén fegyveres hadakkal segítség fiának, Vajk Istvánnak királlyá tételét is az ő halála esetén. Nos, itt veszítettük el mindezt először, amit ősi jogon bírtunk itt a Kárpátok alatti Isten áldott a földön 1040 esztendővel ezelőtt. Trianon ekkor kezdődött, és a titokzatos erő tovább munkálkodott, markából ki nem eresztve minket. Gaztettei közül időhíján csak néhányat említhetek. 1241-ben a tatár kán 30 levélben ajánlott szövetséget 4. Béla királynak, mint írta, a magyar neki nem ellenség, hanem testvérnép. Sajnos a tatárkövetek el sem jutottak a király elé, mert a kalocsai érsek megölette őket. Fel is dúlták az országunkat.
Kun László királyunk 1278-ban egy hatalomra éhes kóbor lovagot, Habsburg Rudolfot segítette meg magyar hadakkal Ottokar cseh király ellenében. Ezzel a segítséggel Ausztria rémuralmát vettük a nyakunkba 700 évre. A szerbek, akiket balsorsunkban befogadtunk, és hazát adtunk nekik, 500 évig harcoltak ellenünk. A török is a nyugat ellen indult, és nem mi ellenünk. De a titokzatos hatalom parancsára mégis útjukat hallottuk. Testvérnép emelt kardot akkor testvérnépre. 1821-ben a Havasalföldön a török leverte az oláhok ellenük indított felkelését. 30 000 menekülő oláh családnak adott menedéket a magyar Erdélyben. Néhány évtized elteltével a hálás oláhok, persze akkor már románoknak nevezték magukat, azt harsogták: Erdély ősi román föld, magyarok, takarodjatok! Az 1848-49-es szabadságharcunk idején az osztrákok hazug uszítására a tótok is szervezkedni kezdtek ellenünk. Övék ma is Szent István koronájának egyik legszebb égköve, a Felvidék. 1859-ben sem fordultunk Ausztria ellen, amikor az olaszok szabadság küzdelme lekötötte őket. Inkább kiegyeztünk. 1918-ban 4. Károly király megbocsájthatatlan bűnt követett el ellenünk. A hadsereg főparancsnokaként fegyverhasználattal elfojthatta volna Budapesten a vörös söpredék lázadását, és a külországi frontokról hazatérő, még fegyverben álló csapatokat a határaink védelmére rendelhette volna. Nem tette meg. A titokzatos hatalom továbbra sem tétlenkedett. 1920. június 4-én Párizsban halálra ítéltetett minket. 4. Károly király érdemeiért később szentté tétetett. Nekünk pedig itt, a megcsonkított kis hazában csak annyi szerep jutott, hogy nem tűntünk el nyomtalanul. Hogy még élünk, emberi méltóságunkban megtaposott magyarok határon innen és túl, egy olyan Európa nyomorult cselédjeként, aki mindenét nekünk, magyaroknak köszönheti. Koldús néppé tett bennünket, becsületünket bemocskolta, önbecsülésünket meglopta. A titokzatos hatalom legyőzött bennünket. És mi tétlenül tűrjük rajtunk végzett agymosását. Fiataljaink családjaikat, hazájukat elhagyni kényszerülnek a megélhetés reményében, és tudáskincseiket idegenek kamráiba hordják. Termőföldjeink gyümölcseiket idegeneknek érlelik, iskoláinkban fölmagasztalunk minden idegen kultúrát. A titokzatos hatalom a médián keresztül már a gondolatainkat is uralja. Mégsem hihetem, hogy ronynépé lettünk. Hogy nem lehet még magyar föltámadás. Vannak még lehetőségeink, csak ki kell vetni magunk közül az árulókat. És hinni, és akarni, és tenni kell. Eszmélni kell 1000 éves álmunkból, mert a lélekharangot már kongatják felettünk, sírunk meg van ásva. Állj végre talpra, elárult, eladott magyar népem. Üvölsd bele a szélbe, hogy vigye szét a nagyvilágba. Nem kérünk többet másokból, sem a harmadik világból, sem máshonnan. Ahogy a Nándorfehérvárból lett Belgrád, Pozsonyból Bratislava, úgy nem lesz Debrecenből Iszlamabad, vagy Balasagyarmatból Kandahár, mert nem engedjük. Kárpát-hazánk ősi földje magyar volt, és az is marad. Istenünk segíteni fog, ha látja, népe élni akar. Magyarként, magyar földön, a mi földünkön, és mi újra imádkozni fogunk. Hangosan és egyre hangosabban, hogy a bűnös Európa népei mind meghallják. Mondjuk hát együtt, magyarok. Hiszek egy Istenben, hiszek egy hazában, hiszek egy isteni örök igazságban, hiszek Magyarország föltámadásában. Amen. Isten áldja a magyar népet.
Megkérem Johann Tejerling urat, hogy szóljon a anyaországi magyarokhoz, illetve a Kézdivásárhelyről hozott és ott megszentelt székelyzászlót adja át az emlékparknak, amit majd Guruc Balázs fog elhelyezni a magyar zászló mellé. Erdélyországból, Késztiszékből jöttem, elhoztam önöknek a székely zászlót, és átadom, hogy hadd lobogjon itten Szent István kertje közepén a magyar zászló mellett, ahova tartozik, nemzeti összetartozásunk jeleként. Ignác Rózsa. Születtem Moldovában. Részletek. A tekergő barát tavasszal indul alsó Moldovából, és ősz lesz, mire tekergő útján, az Terek, Moldova és Beszterce folyók partján fölfelé Bukovináig elérkezik. Így kereng mindig, egyik évben Tázlós, Tartos folyók völgyében keresi föl a szétszórt székelytelepeket, a másikban a csángófaluk népét látogatja. Jön csendes, puha lépteivel gyalogosan. Meztelen lábán kérges saru. Szent Ferenc báránykáinak kámzsás, barna csuhája omlik magas, szikár alakjáról alá. Nagy tág gyermek szemében a felhőtlen moldovai ég kékije, baráti tozuráját ezüst szőkén őszülő szőke hajkoszorú fogja körül. Bőcsuhája alatt zörgő karpereceket visel a tekergő barát, lekapcsolható kicsike bádog érmék csilingelnek a karperecen, boldogasszony anyánk Liliomos Imre herceg, Szent István király kegyes amulettjei. A csuha zsebben picike szent képek. Jön a barát mosolyogva, alázatosan, szelíden. Térden állva fogadják, ruháját csókolják, könnyeikkel öntözik saruit. Mosolyog, megsimogat egy-egy lehajolt fejet, kérdez, felelget, gyóntat. Vigasztal, könnyeket töröl. Lekapcsol egy-egy fényes érmet zörgő karpereceiről a kis leányoknak, a férjhez menendőknek szent képeket osztogat a beteg asszonyoknak, kicsiny iskolás fiúknak magyarázza a képek magyar írásait. Alszik a szénakazalban a kertek alatt. Jembor hívei éjjel odahordott ennivalóiból csillapítja kicsi éhségét. Jön, marad egy-két napig, azután reggelre úgy vész nyoma, hogy álomlátásnak rémlik még az itt léte is. Csak az elcsendesült lelkek érzik, itt járt, megsímogatta, eltörölte a gond keserű ráncait. Így vezette Bálint barátot az Isten ebbe a réglátott faluba is, ahol izgatottan várták az érkezését. Napszáltakor érkezett Bálint barát a falu alá. Letért az útról, s a réten át haladt a házak felé. Közeledik lassan, ragyogó arccal, barna kánzsás barát a zöld mezőben. Szűkül a rét, szérűskert formájában zárul, s a kert tövén
ott ásít a lyukas csűroldal szuvette boronái között érett kalázdíszekkel. Bálint mély lélegzettel áll a csűr előtt. Mosolygós arcát csendes áhítattal az égre emeli. Vörösen ég a lenyugvó nap a háta mögött. Pillanatig, mintha fürdene az alkony égben, aztán könnyedén fölmarkolja a csuha két oldalát, még visszapillant hunyorogva az aludni térő nap felé, rá is kacsint, majd bebújik a lyukon a csűrbe. Levet kalappal némán áll a nép a csűrfalak körül. A nyitott kapuban és végig Kádár Péterék egész udvarában. Szőkehajú mezítlábas gyermeksereg toporog a tömeg élén. Lehetnek akár 100-an is, 1 évestől 8 évesig. Bálint széttárja karjait szótlanul, 3 éves, maszatos arcú, pendellyes leányka furakodik előre, összecsapja apró kezeit és visítva röppen a szerzetes elé, tekergőke, tapsikol, mit hoztál nekem? Tekergőke, tekergőke, kiabál csipog, zsonga gyereksereg, megindulnak feléje egyszerre, mind a 100-an öledik a lábát, ráncigálják a csuháját. Egyik lerógó fehér zsinórjába kapaszkodik, csuhája zsebei után kapkod egy fekete szemű szemtelenke. Balázs barát leül egyszerűen egy favágó tönkre, karján az egyik, térdén a másik. Csatolja a karperecét, osztogatja csilingelő érméit. Orrát törli Margitkának, majd haját simogatja Péterkének. Csengő, csicsergő, zsongó mérajjá válik csűr. Csak a felnőttek állnak némán, lehajtott fővel és türelmesen. Így játszadoznak fél órán át. Akkor előlép az öreg Kádár Péter, vállát veri fehér haja, földbarna arcán szigorú barázdák. A gyereksereg csitul, anyák húzzák magukhoz a kicsinyeket, mindenki szorongat kezében valamit, amit tekergőkétől kapott. Minden arc örömtől fényesedik, de az izgalom visszafolytva parázslik már áttetsző bőrük alatt. Tudják ők, hogy ha az öreg Kádár Péter szól, akkor hallgatni kell. Odalép, térdre ereszkedik Bálint előtt a fehérhajú agg. Fogatlan szájjal, remegő alázattal köszön. Édes Jézus vezérelt, áldott legyen az ő szent neve. Bálint két kezét nyújtja a térdbeplő felé. Fölemeli és magához vonja gyengét szeretettel. A vén Kádár Péter reszkető inakkal emelkedik az öreg feje, a barát széles mellére hull, és barázdás arcán végig csordul a könny. Imádd Istent, mi érettünk, tekergőke, hogy legyünk népei néki. A szerzetes lehajtja fejét, keresztet vet, s a csűr porában térdre hull. Arcán mennyei ihlet tiszta fénye. Atyám, fohászkodik. Áld meg, atyám, a népedet. A tieid ők. Gyermeteg lelkű, jámbor híveid, sok-sok néped, földgolyód 1000-szer fajtája között. A legjámborabbak. Népek kicsinyei, agja, felnőttje, gyermeke, mind a te arcod őrzi a lelke legmélyén. Ó, Uram, te tudod, nem ismerik a betűt, édes Istenem, de az írás, a te evangéliumod romlatlanul a lelkükben ég. Igazi kilétüket csak te tudhatod. Merev vonásaik mögött 100 féle fajtát kutathat a kontártudós, te tudod, arcukon, népek arcán évszázadok, talán évezredek vihara simul el, és tömörül boldog gyermek arcán. Ó, könyörgöm, mi Urunk Jézus Krisztus érdeméért, ne engedd, hogy a bűn ráncai szántsák teli e nép gyermek arcát. Könyörgöm, adj neki erőt a sátán kísértései ellen. Adj lelkünkben, Uram,
mély bűnbánatot. Ó, készíts bűnbocsátó kegyelmed a megbántódott szíveiknek. A Nógrád Táncegyüttes művészeti vezetője és alapítója Szabó János Praert és művészeti vezető nívódíjas néptáncpedagógus énekel. Hol vagy, ó Szent István, téged magyar kíván, gyászos öltözetbe te lőtted sírván. Árad a sok folyó, magyarok könnyétől, koporsók készülnek Kárpát erdejéből. Ne hagyd, hogy elveszünk, adj erőt karunkba, legyen meghallgatás esdeklő szavunkra. Kérj virágos tavaszt az ord magyar télre, ragyogó virradást a bús magyar népre. Megkérném Benkő Péter, kétszeres Jászai Mari díjas színészt, hogy mondja el a verset, amivel készült. Kedves barátaim, Isten bocsássa meg nekünk egymás ellen elkövetett vétkeinket. Arra gondolok én itt, hogy történelmünk folyamán sokszor rákényszerítette a magyar embert az életben maradás, a fennmaradás érdekében, hogy csak a saját kis körének az érdekeit képviselje önző módon. Talán elérkezett történelmünkben az idő, amikor az egész magyarság érdekeit képviselhetjük. És én inkább hadd mondjak el egy pozitív verset Vasalberttől, ami arról szól, hogy nem kell kétségbe esni. Idáig is itt voltunk, ezután is itt leszünk. A címe Üzenet haza. Üzenem az otthoni hegyeknek, a csillagok járása változó. És törvényei vannak a szeleknek, esőnek, hónak, fellegeknek. És nincsen ború, örökkévaló. A víz szalad, a kő marad. A kő marad. Üzenem a földnek, csak teremjen, ha sáskar rágja is le a vetést, ha vakont túrja is a gyökeret. A világ fölött őrködik a rend. És nem vész magja a nemes gabonának, de híre sem lesz egykor a csalánnak. Az idő lemarja a gyomokat, a víz szalad, a kő marad. A kő marad. Üzenem az erdőnek, ne féljen, ha csattog is a baltások hada, mert erősebb a baltánál a fa. S a vérző csokból virradó tavaszra új erdő sarjad, győzedelmesen, s még mindig lesznek fák, amikor a rozsdás, a vasat